És akkor itt is nálad? Jó! Akkor az öcsém kezdi, jó? Húzz egyet! Hallottál, Pino, itt egy 10-es! Jó! Figyeljetek ide! Az otthon fog kezdeni, nagyon rapidán lesz! Mit húztál hatal? Figyeljetek ide, tényleg komolyan! Itt a vége! Hatalmasan sokat fognak vinni a két srác! A testvérem azt húzta a hót! 30 másodperc! Oda fog baszni neki! DJ! Tegyél rá! Hogy a szövegváltozó miért tartozott ezt hozzá. Hallgassuk a Pika választás, srácok, jó? Ez itt a bőtő, az első helyén, jó, Pika hozzá. Jó, oké. Hol lett ez így, meg lett? Ez így, így kellett csinálni. Pita azt húzza, hogy soha nem adja fel, gyerekek, segítetek neki! Soha nem adja fel, Pita! A tényleg kis gól! Jól igattól! Amikor
remény a versenyben. Hallgassuk el a zsűrit, jó? Mit mond a zsűri? Ez nem a finálérte, szóval ez tudva, amikor ez nem a finálérte, akkor azt mondom, hogy még döntünk is. Viszont ez a finálé. Itt nem lehet egyszerűen becsúsztatni az első helyre. Mind a kettőtől egy perc is a kapella betűnő, és a téma a Magyar Dalnapja. Akkor jó, akkor a Magyar Dalnapja, jó? És akkor a kapellában eljön a két márc, és döntsük utána. Fölteszünk az ír a pontot. Valakról. Ki kezdje? Ki kezdje, gyerekek, mondjátok meg! Kezdje a Pita! Most jöttem, töltöttem egy dolog, egy verset is írtam meg, benne is bírtam meg, nekem ez így van, jó meg, helyesen a versenek, most leteszem itt a színpadon, bassz meg, nem vagyok tudnál a levesen. Kapom itt a vízet, te megkapsz mindjárt egy pofot. A kaszat ki van veled, azt meg én ugyanígy osztom. Én leszarok téged, te az Insight-on nyomod, az EKS-ben ez van meg a tagga is, ho-ho. Mi van veletek testvérem, szívjatok egy plantot, szokjatok a legjobb, hogy vágjatok a vízből. Spanok vagyok testvér, hallgatom a zenétek, de olyan vagyok, bazd meg, hogy én naponta kényélek. Mindegy, bazd meg, teszelem a zenétek, utána bazd meg én, olyan vagyok, benézek. Mi van veled testvérétek, részemet benézek, olyan vagyok, öcsé, ne kössél már belém, meg rosszul este bele. Basszol meg az időben. Nagyon megoldást rásvár. A Magyar Dalt hallottátok benne, a Magyar Dalnapja? Menjétek figyelmüket, a Magyar Dalnapját nem hallottam benne, papa. Várja. Itt nálatok letészében vagyunk, pillanat erről a zsűri. Ennek a képletnek kibaszoltak, tapsot akarok hallani. Ott vitték a behelyezték. Megmondom őszintén, hogy nem nagyon tudunk tartani, mert valamivel jobban tetszik a Tita, valamivel tetszik jobban. Ez tényleg így van, úgyhogy most komolyan mondok, elbaszom a labdát. Kidöntsétek el, oké? Mi az, aki azt szeretné, hogy paramezzelő vagy? Mindent tegyetek figyelembe! Mindent tegyetek, várjál! És ki az, aki azt szeretné, hogy Pita erre a Golipában?
jó! 10-es figyelj! Jó! Akkor kérlek szépen! Gyertek így előre! Kérlek a fotósoknak! Átadjuk az alágétokat! Hip-hop shop master! Látom meg világ! Az a lényeg, hogy én harmadik lettem, bazd meg. Itt az első nézet, Győr Kizsászban! Sok szeretettel köszönjük akkor a harmadik helyezettet! Hatalmasnak tapsot kérünk neki! Erdély Torkán adjátok, ilyen gyereket, tapsoljuk meg őt is! Jó! Hol a fotós? Kapcsolatban a harmadik helyezettel! Nagy tapsot neki!